Hello mindenki, én G-Monster vagyok, és ebben a videóban a Cat Mario második részét mutatnám meg. Az első szint, és akkor nyilakkal. Ne. Miért nem ugrik? Miért nem ugrik? Menj innen. Menj. Hú, shit. Jó, második kör. Még túl kicsik ezek a nyilak a laptopon, mert úgyis a laptop annyi van. Isten, nem tudok ugrálni. Várj, tudom, hogyan kell eszem. Aha, megvan. A francia. Ez az. Ez az. Erről van szó, ezt így gyorsan kivisszük. Ezt tudom, hogyan kell. Oké. Azt tudom, hogy itt most lezuhan egy ilyen kis gombóc fejű szardarab. Igen. Oké. Yeah! Az első cél kész. Ennyi. És itt mi lesz, erre ráugrok? Semmi. Ne, ezt tudom mi. Ne már. Nem. Sitem már. És nem lehet ide lemenni? Gyerekek. Na végre. Tényleg már meghalnák. Fú, hát ez shit. Megőrít. Tehát ez milyen játék? Ez egyáltalán miből készült, vazd meg? A kurva életben. Istenem. A kurva élet! Mi ez a szarjáték? Ebben nem bírok ki többet. Szerintem ez a videó is lett volna. Úristen, te hol? Köszönöm, hogy megnéztétek. Én G-Monster voltam, következő részekben találkozunk. Sziasztok!